meg kell találni azokat az ösztönzőket, azt a motivációt, ez mindig előkerül, mint kulcsszó, ami miatt én visszamegyek az edzőterembe, és ami miatt én bele tudom tenni azt az energiát. Amellett, hogy igyekszem a rendszert minél jobban megtartani, azért arra is odafigyelek, hogy legyenek úgynevezett csalások, tehát amikor egy kicsit engedek magamnak. Úgyhogy igen, van, amikor leülök és megeszem egy dupla sajtburgert. Én szeretem magamat olyan emberekkel körülvenni, akik értékesek, motiválnak, és akik saját maguk is motiváltak. Sziasztok! Szilágyi Áron olimpiai bajnok kardvívó vagyok. Ebben a videóban a hosszú távú, fenntartható, kiegyensúlyozott életmódról fogok beszélni. Vágjunk is bele. Jöhet az első kérdés. Mit jelent a fenntartható rendszer az életedben? Alapvetően az élsport egy elég nagy rendszerességet jelent az én életemben, tehát tudom, hogy amikor felkelek, délelőtt jön az első edzés, talán pihennem kell, illetve vannak kötelezettségeim, délután jön a második edzés, de hosszú távon is versenyről versenyre készülök, és ez a fajta szezonbeli felkészülés adja a ritmusát az életemnek. De ebben azért vannak buktatók, vannak akadályok, vannak nehézségek. Ott van egyrészt a kiégésnek a kérdése. 15 évet csinálom ezt, a 16. szezonomat kezdtem most meg a felnőtt pályafutásomban, és meg kell találni azokat az ösztönzőket, azt a motivációt, ez mindig előkerül, mint kulcsszó, ami miatt én visszamegyek az edzőterembe, és ami miatt én bele tudom tenni azt az energiát, és tudok izzadni, tudok küzdeni azért, hogy összejöjjenek a sikerek. Úgyhogy tulajdonképpen nekem ennek a rendszernek a fenntartása, tehát az, hogy én nagyon sok energiát fektessek valamibe, amiből aztán vagy kijön az eredmény, vagy nem, ez az én életemben nagyon nehéz, és ezzel kell nagyon sokat foglalkozni. Nézzük a második kérdést. Miben segít? Én alapvetően egy rendszerszerető srác vagyok, tehát én az életemet úgy élem, hogy szeretem tudni azt, hogy a héten milyen feladataim vannak, mikor kelek fel, mit fogok elvégezni. Nem tartom magam egy nagyon spontán személyiségnek, ez hibám is és erényem is egyszerre, de hogyha megvan ez a rendszer, hogyha én pontosan látom előre azt, hogy mit kell beletennem, mit kell belefektetnem, hogyan fog kinézni az időrendem, akkor én jól tudok működni. És szerintem az én pályafutásomban ez volt az egyik alapja is a sikereimnek az eléréséhez. Ebből megpróbáltam nem túlságosan nagy amplitúdóval kiingadozni, hanem nagyjából tartani magamat ahhoz a felkészülési rendszerhez, struktúrához, amit kitaláltunk, és ami szükséges ahhoz egyébként, hogy elvégezzem a munkát. Ebben megtaláltam azokat a partnereket, a stábtagokat, akik ebben engem segíteni tudtak, az edzőmtől kezdve, az asszisztens edző, az erőnléti coachom, a mentáltrénereim, a masszőröm, a gyógytornász, az orvosi stáb mögöttem, a menedzsmentem, akik mind támpontként ott vannak, és az egész rendszert tulajdonképpen összetartják nekem. Mik a nehézségei és mik az előnyei? Nyilván az, hogy az ember rendszerben gondolkodik, annak megvannak az egyértelmű előnyei, a kiszámíthatóság, a tervezhetőség, a felülvizsgálhatóság, hiszen ha tudom azt, hogy mit végeztem el, ami sikerre vezetett, akkor abból ki tudok indulni, de ugyanígy a hibákat is ki tudom javítani. Ezek az egyértelmű előnyei, a nehézségei pedig az magára az emberi gyarlóságra vezethető vissza. Sokszor érzem magamban is azt, hogy nem azt vacsoráznám, mint ami elő van írva. Sokszor reggel nincs kedvem edzésre menni, nem úgy ébredtem fel. Van, hogy kivennék a legszívesebben egy hetet, nem mennék el valamelyik versenyre. Tehát ezek folyamatosan jönnek belülről ezek az érzések, és ezekkel nehéz mit csinálni. Én amellett, hogy igyekszem a rendszert minél jobban megtartani, azért arra is odafigyelek, hogy legyenek úgynevezett csalások, tehát amikor egy kicsit engedek magamnak, amikor egy kicsit ember tudok maradni, hiszen nem vagyok én sem robot, nekem is vannak szükségleteim, vannak impulzusok, amik jönnek belőlem, és ezeket néha ki kell elégíteni. Úgyhogy igen, van, amikor leülök és megeszem egy dupla sajtburgert, vagy azt mondom a délutáni edzésre, hogy
ez már nekem nem ér annyit, nincs ennyi energiám, ezt most kihagyom, vagy akár nem megyek el egy világkupára, mert azt érzem, hogy nem vagyok elég motivált. Az a lényeg nekem mindig, hogy ez balanszban legyen, tehát ne vigyem túlzásba, tehát ne a harmadik világkupát hagyjam ki csak azért, mert nincs kedvem elmenni, ne boruljon fel teljesen az életritmusom, az edzések, a pihenésnek a ritmusa, hogyha ez nagyjából tudom tartani, mondjuk 95-90-95%-ban tudom tartani magam, akkor én tök elégedett vagyok. Miben befolyásol, gátol vagy támogathat ebben a környezetünk? Ez egy nagyon fontos kérdés, mert hajlamosak vagyunk individuumként tekinteni magunkra. Én is, főleg úgy, hogy egyéni sportágban tevékenykedem, de hát meghatároz a környezetünk minket. Én is érzem azt, hogy milyen erős hatással van rám mondjuk az, amit feleségem Betty mond. Hogy engem ő bíztat, támogat, előrefelé tol, nem hátráltat, vagy akadályoztat, vagy kérdőjelezi meg azt, amit csinálok, de nem csak ő, hanem ugyanígy a családban, a barátaim, a mellettem dolgozó emberek, a csapattársak, a felkészítői stáb. Én szeretem magamat olyan emberekkel körülvenni, akik értékesek, motiválnak, és akik saját maguk is motiváltak. Tehát én valahogy ezeknek az embereknek a társaságát keresem, akik valamit szeretnének az élettől, akik valamit el szeretnének élni, mert akkor én is ezeket a pozitív energiákat át tudom venni, ez így ragályosan rám ragad, és én is sokkal motiváltabb leszek. Oké. Menjünk tovább. Milyen módszereket alkalmazzunk? Szerintem a mindennapi tervezés az nagyon fontos. Üljünk le, akár hétfő reggel, vagy akár hétvégén, és tervezzük meg a következő hetünket, hogy lássuk azt, hogy milyen elvégzendő feladataink vannak erre, mennyi idő áll rendelkezésünkre, vagy mennyi időt tudunk rászánni, és alakítsunk ki egy olyan rendszert a mindennapokban, hiszen ott dől el, hogy mi mennyire leszünk elégedettek az életünkkel, vagy mennyire fogjuk jól érezni magunkat abban az életben, amit kialakítottunk, az a mindennapokban fog realizálódni. De ugyanúgy jó az, hogyha meg tudunk újulni. Én is 15 szezonnal a hátam mögött tudom azt, hogy szezonról szezonra, évről évre kell valami új a felkészülésbe, ami egy picit más, ami egy picit új inger, ami egy picit kizökkent abból a hétköznapi malomból, amiben benne vagyunk, vagy amiben nagyon könnyen bele tudunk kerülni. Például a Tokiói olimpia előtt elkezdtem dobolni Lázár Tibor dobtanárnak a biztatására, hogy ezt is beépítsük a felkészülésbe, hát ha tud nekem segíteni, hát ha a ritmusérzékem, a koordinációm egy picit tud fejlődni, és ezáltal a vívásom is, és nagyon-nagyon bejött. Ez az egyik pozitív példa, de ilyenből számtalan van a pályafutásomban, és fontosnak is tartom azt, hogy az ember meg tudjon újulni, mert ez is egy kicsit a kiégés elleni védekezésben tud minket segíteni. És el is érkeztünk az utolsó kérdéshez. Miben fog változni az életünk? Ha ezt tudnám, az nagyon-nagyon jó lenne. Azt senki nem tudja igazából, hogy hogyan fog alakulni az élete, és szerintem az nagyon fontos, hogy adaptívak legyünk, tudjunk a változásokhoz alkalmazkodni, és mi is úgy változni, hogy az életünk, az életmódunk, az életvitelünk az a továbbiakban is fenntartható maradjon. Egy sportolói karrierben is rengeteg kiszámíthatatlan akadály, nehézség jöhet egy sérülés, ami akadályozza a felkészülést, vagy ott van példaként a Covid, ami például a mi sportágunkat nagyon erőteljesen érintette, tulajdonképpen 1,5 szezon kimaradt, és az első igazán fontos verseny, amin részt vehettünk, az a Tokiói olimpia volt, és erre úgy kellett felkészülni, hogy mindenki vakon ment, hiszen nem voltak visszacsatolások, nem voltak versenyek, megmérettetések, és csak az edzőtáborokból tudtuk leszűrni azt, hogy hol tartunk. De én akkor is azt mondtam, hogy nekem itt nem az a feladatom, hogy én tökéletesre vizsgázzak, hanem hogy jobban vizsgázzak ebből a feladatból, mint az ellenfeleim. Tehát ott is egy olyan limitet, egy olyan célt kellett szabni, ami elérhető, ami nem túlságosan távoli, elérhetetlen, megvalósíthatatlan, és ez nekem akkor például bejött.
Mi az a rendszer a saját életedben, amit szerinted minden embernek követni kellene? Írd meg nekünk kommentben, mert a kommentelők között kisorsolunk 2 szerencsést, akik 2 jegyet nyerhetnek a november 14-én tartandó exkluzív Meet and Greet rendezvényre, ahol személyesen is találkozhatnak Szilágyi Áronnal. Ezen kívül megajándékozzuk őket egy-egy Nutriverzum ajándékcsomaggal is.